Sziasztok! Következő kicsomagoló videóban egy Kingston Fury Beast memóriát szeretném bemutatni. 216 GB-os DDR5-ös memória, pontos típusa KF 560C36BBK2. Jól olvastam. XMP profilos, CL36-os, 6000 GHz-es. Igen, kit, szóval egy párba van. Én már ezt kibontottam, de visszaraktam az unboxing kedvéért, és megnéztem. Itt van valami AMD Expo matrica rajta, az nem tudom mit jelent, na jó, neki nem tudom kinyitni. Szóval van benne egy matrica is, ilyen kis leírásszerűség, így néz ki maga a RAM, van rajta eleve hűtőborda, viszont nem RGB-s. Na, gyere már ki. Szerintem 6000 MHz bőven elég. Állítólag 6400-ig még jók vagyunk, utána már azért speckó alaplapok kellenek. Kicsit remélkezően azért letámasztom, ott van a pontos típusa. Made in Taiwan. Jó kis hűtő van rajta. Annyi, hogy nem RGB-s, mint mondtam. Ja, Beast, nem Fury Beast, ez a Beast memória. Hát nem tudom, hogy fog üzemelni, mert még nincsen beszerelve, még várom az alaplapot. De reméljük, hogy jó lesz, remélem lenne jó, a Kingstonok elég jó kis ramok. Hát más nem nagyon tudok elmondani róla. Hát most nem olyan drágák a ramok már, egy ilyen 45-50 ezer körül van, nem tudom, mert mindez postaköltség van, és ez magában 2000 forint körül van. Szóval, de egy olyan 50, inkább alatta van, most megéri venni egy ilyet. Szóval ez egy 32 GB-os kit, szóval 2x16. Szerintem ennyi bőven, meg ilyen most olcsók ramok érdemes venni, de lehet még olcsóbbak lesznek. Mondjuk én úgy olvastam, hogy jövőre drágulni fognak, úgyhogy aki teheti, az most vegyen ilyet. Tetszenek a videó, amikor iratkozz fel a csatornára, és nyomj egy lájkot. Sziasztok!